és a mai nap célja nem más, mint a Fuji. Szóval a szállásról egy helyi vonattal jutottam el Shinjuku pályaudvarra, és szerencsére egyel korábban indultam, mint ahogy a Google javasolta, mert azért ez egy elég nagy pályaudvar, és kellett egy kis idő, mire megtaláltam a helyes vágányt, megvettem a helyjegyet, úgyhogy 1,5 órás vonatúttal érkeztem meg ide Gotembába, és itt most busszal fogok elmenni a hegy lábáig. És a Google által ajánlott busz nem is jár, úgyhogy 2 órát kéne most várni, ami nem hangzik túl jól. Úgyhogy lehet, hogy taxi lesz ebből. Na, 5460 yen volt a taxi, de legalább felhozott ide az állomásra. Innen indul a Gotemba Trail. Szóval tekintve, hogy az egész japán utat itt a Fuji köré szerveztük, úgyhogy nincs olyan akadály, amit nem küzdök le azért, hogy így nekivághassak végre a hegynek. De elindultam, és ez a lényeg. És a hegyre egyébként 4 különböző turista útvonal vezet föl. Ezek közül a Gotemba Trail, amin most elindultam. Ez a leghosszabb, a legnehezebb, és ezen vannak a legkevesebben, úgyhogy ez az utóbbi indok az, amiért végül erre esett a választás. Lehet, hogy a többin jobb lett volna a logisztika, de se baj. És most eléggé felhőben van a hegycsúcs. A vonatról még nagyon szépen fellátszódott. És kilátás is jó. Egyébként a Fuji hivatalos mászószezon az elég szigorúan 2 hónapig tart, és szeptember 10-én le is zárul. Úgyhogy ez volt a fő limitáció a nyaralás szervezésekor, és most szeptember 8-a van. Mára mutatott elég jó időt, úgyhogy éppen még időben vagyok. Kár, hogy a buszmenetrend az még szezonon belül is változik. És ez a kaptatás már most elég szuszogtató, pedig még 500 métert se jöttem. Egyébként 2 kilométer már megvan a 10-ből, és eltelt fél óra. A felhők egyre sötétebbek előttem, de kicsit várom, hogy alájuk érjek, mert a napon baromi meleg van. A szellő az kicsit hűsít, de azért annyira nem fúj a szél. A talaj ilyen vulkáni törmelék, nem túl technikás, de azért elég vastag és aprókavicsos, de ezt a erőltetett sétatempót tudom tartani. Most még. Gyönyörű. Szerpentinezős szakasz következik, és beérünk a felhők alá, és hamarosan véget ér a növényeknek a határa, és teljesen kopasz lesz a táj. Egyébként a Fuji mászás ajánlott módja az az, hogy felmész egy menedékházig, valahol a csúcs alatt magasba, ott eltöltesz egy éjszakát, és napkeltére mászol fel a csúcsra, majd leereszkedsz. Úgyhogy ezért van az, hogy viszonylag korán már egész sokan jöttek lefelé a hegyről.
magas helyről van szó, úgyhogy azért az ilyen egynapos mászásokat annyira nem ajánlják. Magas hegyi betegsége esélye miatt. De hát bízom benne, hogy nem lesz ilyen problémám, és majd a menedékháznál én is megállok egy kicsit akklimatizálódni. Itt már rosszabb a talaj, mélyebb a törmelék. És meg is van, mihez tudom hasonlítani ezt a terepet. Pont olyan a talaj, mintha télen nagy hóba próbálnál túrázni. Ha nem nézd bele a kitaposott lábnyomokba, akkor visszacsúszik a lábad. Csak most nem hó van, hanem apró kavics. Egyébként nem értek hozzá, de nagyon érdekes, ahogy itt áramlik fölfele a felhő mellettem. Tök jó lenne, hogy mire felérek, valahová így felszippantódna a felhő. Bár azt hiszem első nekifutás elég nagy szerencsének kell lennie, hogy tiszta kilátást kapjon az ember, de így is elég hangulatos. Kb. 7 féltávon volt az első menedékház. 1100 szintet adtam meg. Hát 5 kilométer alatt. És most így eléggé feltámadt a szél. Az előbb még volt kilátás, most meg már nincs. Úgyhogy inkább megyek is tovább. Hát az a helyzet, hogy itt most egy fokkal könnyebb lett menni. Már egész stabil az alapkőzet a lábam alatt, úgyhogy már csak az emelkedő okoz nehézséget, de egy fokkal könnyebb így haladni. Hát az, hogy változatos az idő, az egy kifejezés, itt folyamatosan röpködnek a felhők jobbra-balra, de egyre többször lehet megpillantani a kékeget, ami jó előjel, és igazából nincs hideg se, és ez a kis szellő kimondottan kellemes, és kell is. Mert például most, ahogy kisütött a nap, ebből baromi meleg tud lenni. Mindjárt elérem a 7-es számú hegyi állomást, és ott pihenek egyet. Aztán már tényleg nem lesz messze a csúcs. Közben itt pihenek, és 10 óra izok egy pillanatra. Tiszta volt a hegy csúcsa. Úgyhogy még bármi lehet. Szóval a rövid pihenő után most megint bekörösödött itt a környék, de talán még itt szélvédett annyit elmondok, hogy ugye a Fuji Japán ikonikus hegye, az ország legmagasabb hegycsúcsa, a japánok szent hegye, és igazából egy rétegvulkánról van szó, ami azt jelenti, hogy a kitörések során láva és ilyen vulkáni hamu és kőzettörmelék rétegei váltják egymást, és ezek alkotják ezt a majdnem tökéletes kúp-alakot. Ma is aktív vulkánnak számít, de annak, hogy pont ma fog kitörni, kicsi az esélye, úgyhogy nem aggódok.
és a kráterperemét körbe lehet sétálni. A kráter kerülete körülbelül 1 kilométer. Még nem vagyok a Fuji legmagasabb pontján, ezt még meg kell keresni. Illetve a különböző útvonalak is ebből fognak csatlakozni, úgyhogy biztos, hogy több lesz még itt az ember. De most békés minden. Na és a néphagyomány úgy tartja, hogy a Fuji időszámítás előtt 286-ban keletkezett, mégpedig egy földrengés által. A valóságban pár százezer éve alakult ki a Fuji őse, aztán további kitörések újabb és újabb hegyeket alkottak, és a legkésőbbi, a hegy mai állapota az alig pár ezer éves. A hegy az alapjánál 40-50 km átmérőjű, míg a kráter körben 500 méter hosszú és 250 méter mély. A hegynek igazából 8 darab csúcsa van, ezek közül a Kenga Mine hegy a legnagyobb. Ez a hivatalos Fuji csúcs 3776 méter magas. És érdekesség, hogy a nagykantó földrengést követően a hegy 2 méterrel alacsonyabb lett. A legutóbbi kitörés 1707-ben volt, és 16 napig tartott. Egy utolsó nagy erőfeszítés a Fuji csúcsig, de már a lábamban van 10 km, és 2260 méter szintemelkedés. Ez a vége azért elég keserves volt. Egyáltalán nincs nagy tömeg a hegyen. A csúcsfotóhoz ezt a sort, hát simán kivárom. Szóval ez volt a Kenga Mine csúcs, a Fuji csúcs, és nagyon kevesen voltak, ez teljesen viselhető volt. Azért nyáron képek alapján azért jóval nagyobb itt a tumultus. Körbe is értem, viszonylag szerencsém van, nem úgy tűnik, hogy annyira tisztulna az idő, egyre több felhő úszik be ide a kráter közelébe is, úgyhogy még lerabolom az ajándékboltot, aztán indulok lefelé. Kb. 2,5 órán van még a buszig, azt szerintem bőven meg lesz. Na és itt búcsúzok a hegytől, ahol először megláttam a krátert. Jöhet a lefelé ereszkedés. Japán mondás szerint a bölcsember egyszer mássza meg a Fujit, a bolond kétszer. Nos, a csúcstartó Jitsukawa Yoshinobu nevű úriember másképp gondolja, ő ugyanis már 2060-szor mászta meg a hegyet, és ha jól olvastam, az első az viszonylag már idősebb korában történt. Az első írásében is feljegyzett mászás egyébként 663-ban történt, ezt is egy buddhista szerzetes tette meg érdekes módon. A nők egészen sokáig, 1872-ig nem mászhattak fel a Fujira,
nehogy feldühítsék a hegyen lakó Istent, és ezzel katasztrófákat hozzanak a környékre. Annak ellenére, hogy a szezon, hivatalos mászószezon viszonylag szűk, 2 hónap, július közepétől szeptember közepéig, és ebben viszonylag vonalasak, nem az időjáráshoz kötik, hanem dátumhoz, szeptember 10-én bezárják a hegyet, kész, vége. Szóval ehhez képest évente 200-300 ezer ember mássza meg a Fudzsit, győzi le a hegyet, és főleg önmagát. Ehhez képest a mai nap nagyon nyugis volt az útvonalon és a kráter környékén is. Lefelé amúgy sokkal könnyebb most. Kicsit figyelni kell a kövekre, de természetesen sokkal könnyebb, mint felfelé kaptatni. Most egy a bajom, hogy hiába van itt körbe felhő, engem folyamatosan süt a nap. Érkeztem a mély Törmelék vidékére, és hát ez egészen rossz. Folyamatosan csúszik ki a lábam alól, meg lehet botlani a nagyobb kövekbe, és fél másodperc alatt element kavicsal a cipőm. De legalább haladós, mert itt még gyalog is se lehet lassan menni. Vissza lendület, vissza Törmelék, vissza lejtő. Úgyhogy nem csoda, hogy könnyebb beleszaladni. Amúgy meg ez megint olyan, mint a hó. Minél vastagabb, annál könnyebb benne haladni. És úgy tűnik a szemcsemére már olyan apró, vagy annyival kisebb, hogy nem irritálja a lábamat, pedig már megint tele van a cipőm. Úgyhogy ez a szakasz, ez most jó. Hát nincs szerencsém a buszokkal, még kb. Egy órát kéne várni a következőre, amivel viszont nem érném el a jó vonatos csatlakozást vissza Tokióba, úgyhogy hát úgy döntöttem, hogy lejtőn nem olyan gáz az a 16 km, úgyhogy leszaladok a városba. Na de összességében ez a túra, hát nem volt könnyű, szintén szólva, azért csak sok szint van abban a 10 kilométerben, és hát az utolsó 2,5 kilométer azért már eléggé kinkeserves volt. Aztán ott a kráterperemén tök jól esett sétálni, és hát a lefelé meg az gyorsan eltelt, az nem volt olyan extrán nehéz. Az időjárással egész szerencsém volt, nem volt annyira nagyon meleg, csak az elején, amíg sütött a nap, aztán a felhők játékának köszönhetően, meg a hűvös szeleknek kellemes volt az idő. Ezzel a karszárral tök jól ki is húztam, csak addig vettem fel azt a melegebb pulóvert, amíg leültem 10 óraizni. Ott eléggé fáztam, de utána arra se volt már tovább szükség. Úgyhogy igaz, a körpanorámából semmit nem láttam, vagy nem sok mindent, csak egyszer-kétszer bukkant ki a táj a felhők közül, de összességében szerencsém volt, mert a kráter meg a hegycsúcs az gyönyörű, szép időben volt. Jól választottam a útvonalat, tényleg nem voltak túl sokan rajta,
úgyhogy egészen kellemes volt, de amúgy fent a hegyen se voltak nagyon sokan. Úgyhogy valószínűleg ez tényleg a szezonnak már az utószezonja, és ehhez miatt már kevesebb ember van fönn a hegyen. Úgyhogy fölfelé ilyen 3,5 óra alatt lett, meg összesen meg nem is tudom 5 óra körül. Úgyhogy összességében jó. Sokat nem futottam, de nem is ez volt a cél. Úgyhogy gyönyörű volt tényleg, megérte. Siesen kimentem a vasútállomásra, megvettem a jegyemet, már bent is áll a vonat, úgyhogy minden rendben.